karját nézzük, tehát nyugalomban helyezzük, ültetjük, és megemeljük a karját a szív fölé. És végig, amíg el nem készül az artériás nyomókök, és addig így marad. Jó? Hogyha megemezzük, akkor az úgynevezett artériás pontnak a kitapintásával, illetve a csonthoz való nyomásával csillapodik a vérzés. Ez csak egy pillanatig tartó dolog, nem nélkülözi az artériás nyomókötést. De teljesen jó módszer, ha tudjuk ugye, hogy hol van. Ha valakinek a bal alkarján spicel a vére, akkor a felkaron levő artériás nyomópontot kell tudni tapintani és nyomni. Jó? Ez nagyon lényeges a vizsgán, ugye, hogy tudjuk, hogy ha az alkarján spicel, a felkaron levő artériás nyomópontot kitapintjuk, és a csonthoz nyomjuk. Az összes artériás nyomópont ugye a csont mellett keresendő, és ezért viszonylag egyszerű, és ezért tudunk vérzést csillapítani, mert hozzányomjuk a csonthoz. Jó, ugye ezt sikerül kitapintani, vagy nem, azt a vizsgáztató tudja kontrollálni, ugye, hogy ha ott elnyomtuk az artériás nyomópontot, akkor nincsen a pulzuson, itt a cukorban nem tudunk pulzust tapintani. Jó, és addig kell ugye ezt nyomni, amíg az artériás nyomókötést helyezzük. Ami úgy készül, hogy a steril lapokból egy gombócot gyúrunk. A lényege, hogy ez kemény legyen.